Mit csinálsz ebben lát? Na, sziasztok, Márk vagyok, itt vagyok egy újabb videóval, ahol a Mesteremcén belül bujocskázni fogunk, de vágjunk is bele. Jaj, basszus, nem bújtam el. Keresünk egy jó kis búvóhelyet, New York Chest, hát reménykedjünk. Sikerült, nem? Elbújtam? Nem bújtam? Na most, de, elbújtam, ez az. Ja. Akkor várakozzunk. Keresők száma 2, bújók száma 9. Ajjaj. Basszus, nem közülne megütnöm. Fussunk. Hol lehetne itt még dinnye, nem jó. Itt van James MC. Jó mese. Itt van James. Menjünk, hova bújjunk el, hova. Itt el lehet bújni, nem ez dinnye. Hova bújjunk el? Na mondjátok, hova bújjunk el. Ez itt? Na. Kurva keres. Gyerekek, ráadjuk a keresőt, ez olyan... Mi a neve amúgy? Paripa 93 meg... Hogy ketten vannak. Aha, oké, akkor megpróbálunk elfutni. Még... Mennyi van még? 211 perc? Mindjárt vége arénának, meg kellene csinálnunk úgy, hogy éljük túl, de ha így fogunk futkázni, nem biztos túléljük. Na, valaki kilép, Mester Milo kilépett az arénából, akkor már csak 5 bújó van. Na. Akkor itt várunk. Várjuk a végzetünket, várjuk, hogy itt lesz a vesztünk. Paripa 59. Hát, igen jó gyerek. Hát igen. Ő a legjobb kereső. De már csak 5-en vagyunk bújók. Meg kellene csinálni, hogy a utolsó pár percben meg kéne támadnunk a bút keresőket. Tehát így meg kéne támadnunk a keresőket. Megtámadjuk a keresőket. Na, ott is van egy, menjünk. Elkapjuk, ne kapjuk. Feláldozzuk egy... Mi volt ez? Ja, nem szabad volna ugrani. Óha. Merre ment a mi keresőnk? Az ott mi? Ez itt hülyeség. Ott van a... Itt kijön és elkapjuk, jó? Figyeljetek. Jaj, a francon ennyien vannak. Figyelj, elkapjam, ne kapjam, meg tudnám ölni? Figyelj, jön-e? Ennyi, Gazi, mennyi. Nem lehetnek ilyen noobok. Hát most komolyan. Nem lehetnek ilyenek. Ezt nem hiszem el. LOL. Milyen keresők ezek? Megütöm, észreveszi? Hát igen. Hát, ez aztán. Gyerekek, ezek biztos nem keresők. Hát ezeket meg tudnám ölni. Itt van a blokk. Testvér. Befagyott a kereső? Nem, meghalt. Nem halt meg. Hol van? Vannak kicsi laggok. Ezt nem tudom most, hogy miért vannak, hogy miért nincsenek. Remélem, hogy majd ezeket elnézitek én nekem. És a továbbiakban megpróbálok csinálni olyan videókat, amik nem laggolnak. Vagy hát a laggért fogok tenni. Jaj, kiszúrt. Jaj. Fussunk, ez így nem jó. Kiszúrtak a keresők. Nem szúrtak, nem is jönnek. Hoppá. Gyerekek, amúgy nem tudom, hogy milyen keresők lennétek, hogy ilyeneken, mint ők, hogy itt futkározok és nem szúrnak ki. Nem tudom, nézzétek meg, figyeljetek. Nézzétek, amúgy szó szerint figyeljetek. Megint befagyott. Meg is halt, nem halt meg. Jaj, de meg bújjak el, vagy ők nem látnak engem? Vagy mi ez? Nem? Nem tudom, mi volt ez most. Én sem látom saját magam. What? LOL, hát miért nem?
Ja, de most már látom, jó. Hát nem tudom, hogy ez milyen bug volt, vagy mi volt az. Akkor hát ez miatt nem láttok a keresők? Az kőkemény, akkor most valamit elcsesztem. Nem mindegy. Jaj, keressük meg őket. Na nézzük ki, ha most megtámadnak, akkor tudom, hogy én rontottam azt ott, mikor fölvettem a chestet. Aha, megütöttem. Na, meg fog ölni, nem fog megölni? Azt se tudja, hogy hol vagyok. Az igen, gyerekek. Az kőkemény volt. Na, oké. Így kell csinálni. Lol. Hát, úgy látszik, hogy... És ennyi is volt. És... Zuhanok. Akkor arénának vége lett, gondolom nyertek a bújók, remélem, hogy nyertek a bújók. Ha szeretnél további videókat, akkor dobj egy lájkot. Sziasztok!